Életet menthetsz. Az AED készülék használata. Ellenőrizzük a funkciókat. Reagál a beteg? Ellenőrizd a légzést. Kiálts segítségért. Hozas AED készüléket. Kezd el a mellkasi kompressziót. Tedd a tenyered élét a mellkas közepére, kulcsold át a másik kezeddel. Nyomd le a mellkast 5-6 cm mélységig, 100-120 perc frekvencián. 30 mellkasi kompresszió után adj 2 befúvást. Folytasd az újraélesztést, amíg az AED készülék megérkezik. Az AED felhelyezése. Helyezd fel az elektródákat a beteg mellkasára. Az elektróda pár egyik felét a mellkas jobb felső oldalára, a másikat a bal oldalra, a mell alatt lévő borda magasságában, a mellbimbó alatt helyezzük el. Kapcsold be az AED készüléket. Felnőtt elektródák. AED készülék rendben. Ne érjen a beteghez, ritmus analízis folyik. Sok leadása javasolt. Húzódjon félre, ne érjen a beteghez. Nyomja meg a sok gombot. Sok leadva, kezdje meg az újraélesztést. Folytasd a mellkasi kompressziót addig, amíg a segítség megérkezik. 30 mellkasi kompresszió után adj 2 befúvást.